Harmadik nap, reggel fél 7. Elég borús idő van itt Riminibe, és az a helyzet, hogy ez nem nagyon fog változni sajnos, sőt, változni fog, csak rossz irányba, hogy nézem a telefont. Úgyhogy ma megpróbálok egy Pisa útvonalat, vissza akarom görbíteni ezt a Feldetornyot. Még senkinek nem sikerült, én megpróbálkozok vele. Úgyhogy lesz motorozás bőven. Na, hát ilyen időnk van. Nem túl bizalomgerjesztő, mondjuk. De hát elindulok, aztán lesz, ami lesz. Esőruhám van. Meglátjuk, mi lesz belőle. Tényleg nem túl bizalomgerjesztő. 3 óra 9 percet ír részben autópályán a GPS Pisáig. 287 km. Aztán motorozunk egy jót remélhetőleg. Reggeli első irányítás is köpcös a gép. Köszönöm a Bruszának, hogy ilyen faszán megcsináltam, mert azóta égés voltatok. Nagyon-nagyon jó lett. Nagyon faszán lehet vele közlekedni. Gyönyörű szépen mindegyik fordulatszám tartományban ugyanúgy húz. Úgyhogy köszönöm minden még egyszer. Ez elég nagy eső volt. Mindenhol pocsolya van. Még pár kilométer és elvileg elérek Firenzébe, onnan meg megyek Pisába. Volt egy alagút, elég hosszú alagút volt, nem tudom hány kilométer vagy méter, nem tudom, de kilométer szerintem, kilométerben lehet beszélni. Szerintem egy, nem tudom, 3-4 kilométer hosszú volt talán, így érzésre. Ott bent olyan meleg volt, hogy azt hittem elájulok. Szerintem volt még 35 fok, és amikor látod az alagút végén a fényt, és várod, hogy most akkor, amikor kijössz, akkor hideg vagy meleg lesz. És hát hideg volt. Ott visszamentünk abba a 22 fokba, de jó érzés volt, hogy megcsapott az a hűvös levegő, szerencsére. Úgyhogy egy szónak is 100 a vége, most Pisa. Látja, hogy jövök.
fordító. Beütöm, ha nagyon nagy a baj. Isten igazából majd lefordítja. Kommunikálunk, majd gondolom, az kész. Fordulás. Ennyi. Nem lesznek sokan, de túl sokan vannak. Elég ferde az a torony. Menjünk megnézzük közelebbről. Mindenki meg akarja tartani ezt a tornyot. Ez itt szó szerint mindenki. Én nem fogom megtartani, az biztos. Szóval az van, hogy nagyon szép, meg nagyon jó ez a hely, ez a Pisa. Pisa. Nagyon magas, nagyon magas. Viszont rengeteg ember van, és még több afrikai tukmákos,
nem tudok rájuk mást mondani. Tukmákolják rád a karkötőt, a szíjat, a nyavaja tudja, hogy mit. Elég bosszantó amúgy, elég idegesítő. Szóval, ha ezekre nem annyira vagy kíváncsi, akkor ne gyere ide. Hát ilyen. A fű az itt is zöld. Távolkával itt új szemetes zsákot magával sorok. Nem semmi. Vannak azért. Nem olyan szar helyek. Rengeteg turista, de hát az normális egy ilyen helyen. Na, megebédeltem. 3:41 van. Ettem egyet a Mekibe. Úgyhogy megyünk, megnézzük a kékházat. Valami kék. A motorparkolókat nagyon imádom. Aztán meg nem is jól felejtettem. Mindegy, majd ezt kivágom. Megyünk haza. Na, az van, hogy elfáradtam, mint a szar. Voltam Firenzébe ugyan, de egyszerűen nem volt már energiám sétálni még 30 percet oda, meg 30 percet vissza a látványosságig. Igazából, amit szerettem volna megnézni, azt nem tudtam megnézni. Viszont Pisába megnéztem ugye a Ferdetornyot és társait, de Firenzénél úgy döntöttem, hogy elindulok visszafele, ott tankoltam egyet, jöttem most idáig az autópályán, hulla vagyok, megmondom a frankót, elfáradtam. Ez az időjárás is, hogy hol süt a nap, hol elkezd cseperegni az eső, elázni ugyan még nem áztam el, még van egy, hát ja, 122 km, meg 1 óra 36 perc GPS szerint hazáig, a szállásig, de fáradt vagyok már. Ki vagyok merülve, úgy érzem.
Úgyhogy holnap szerintem nem csinálok semmit, maximum csak strandolok, meg pihenek, és vasárnap meg megint csak korán indulok hazafele. Úgyhogy még valahogy lenyomom ezt a másfél órát, de nem, tényleg ki vagyok merülve. Nem normális ennyit menni. Fáj a seggem, tenyerem is valami, nem tudom, rázol a 6000-nél pont, ahogy 130 körül utazok. Zsibbad a tenyerem egy kicsit, de nem vészes amúgy, seggem az jobban fáj. Úgyhogy majd lehet, hogy egy ülésprojekt lesz a következő, ha ilyen távokat akarunk menni. Egyébként már gondolkozom a következő projekten, a következő küldetésen. Az durvább lesz, az biztos. Oda keresek majd valakit, egy főt, szerintem minimum, de maximum 2, aki bevállalja azt velem, mert az durva lesz. De az tényleg durva lesz. Úgyhogy az is egy ilyen többnapos projekt lenne, de ott is reggeltől estig mennénk. Meg talán ott a visszafele út előtt egy napot mondjuk szusszannánk. Úgyhogy ha van ilyen jelentkező, vagy jelentkezők, mondom maximum 2 ember, hogy tudjunk haladni, mert szerintem minél többen vagyunk, annál pöcsölősebb lesz. Úgyhogy ha van valaki, aki nézi ezt a